Jó, de hát azért mondom, hogy vagy körjegyzőség, vagy nem tudom, én azt mondom, hogy kell a körjegyzőség, vagy elmondjam a hosszú, mit tudom én, milyen körítés, mit tudom én, általában most már ilyen nagy állami szervezeteknél, meg cégeknél van, és az ember meg sikerül jegyezni, nem ilyen számon lépünk, de hát, azért mondom, hogy szerintem egyszerűséggel jobban megérték a szabad emberek, de mégis ki szól hozzájuk. Így most örülünk, hogy eljöttek, mert ez tényleg azt bizonyítja, hogy akkor ez egy jó kezdeményezés.